Sziasztok! Megnézzük, hogy mit nem mond el a személy, akire gondoltok, mi van vele, amit nem mond, vagy nem tud, vagy nem akar elmondani. És ahogy szoktam, 3 különböző kártyából húzok 3 lapot, és megnézzük, hogy mit nem mond el. És hozzá is kezdek, nem húzom az időt. Mi az, amit nem mond el ez a személy, miről nem beszél. Ez volt az első pakli. Nézzük a másikat, hogy mi az, amit nem mond el. És a harmadik kártya következik, ami a ki nem mondott szerelmes érzések kártyája, és ez arról beszél, amit elmondana, ha elmondana. Ha mégis mondana valamit, akkor ez a 3 lap lesz az, amit ő mégis elmondana. Úgyhogy kíváncsi vagyok megint mi lesz, mert eddig mindig úgy jöttek ki a lapok, hogy nagyon is összefüggőek voltak, nagyon is egymáshoz illettek. Na lássuk, az elsőnél kijött az érmék 6-os, az érmék 7-es, és a bolond nagy arkánumként. A másik fajtából kijött a kardok 4-ese, a kardok királynője, és a kelyhek 10-ese. Hát itt azt érzékelem, hogy ez olyan, mintha most, ahogy én ezt így elsoroltam, ez a pillanatnyi helyzetet írja le, és ez pedig a háttérinformációt, valamiféle magyarázatot jelent, vagy magyarázat ennek az egésznek még nem igazán érzékelem, hogy mi az egészben a lényeg. Azt látom, hogy a kardok királynője, ő egy nagyon is észszel uralkodó valaki. Lehetséges, hogy ő, de az is lehet, hogy amiről nem akar igazából beszélni, főleg úgy, hogy ez van itt középen. Tehát lehetséges, hogy van egy olyan uralkodó gondolat, vagy olyan uralkodó személy az életében, aki, hát mondjuk így, hogy képes az ő eszére hatni, képes az ő, hát nem is az eszére, hanem sokkal inkább mindent is meg tud magyarázni, így mondom. Tehát bármit és mindent meg tud magyarázni, mindenre tud racionális okot találni, mindent el tud vele fogadtatni, még azt is, ami számára nem jó, mert a kardok 4-ese ez egyfajta gyógyulást jelent, egy olyan stagnáló állapotot, amikor próbálja összeszedni magát valami szörnyű dolgokból, és valami olyan felismerésekből, ami hát letaglózta őt. Lehetséges, hogy egyébként annak a felismerése történt meg nála, hogy ez a kardok királynője, ez mit művel valójában, tehát hogy hogyan hat az ő gondolkodására, hogyan hat az ő életére, és mivel itt a kelyhek 10-ese, ez pedig a boldog családnak a imitációja, mondom így, mert nagyon-nagyon kevesen ismerik ezt a boldog családot igazából. Lehetségesnek tartom, így most az jön, hogy ez a kardok királynője erre való hivatkozással, vagy ezt lebegteti az ő szeme előtt, amikor valamit próbál megmagyarázni, és mintha itt most ebből az álomvilágból ébredne fel, hogy ezek a kelyhek, ezt a szivárvány nyom van rajta, elérhetetlen távolságban, és a szivárvány is az egy ígéret volt tulajdonképpen Istentől, hogy nem zúdít többet özönvizet a földre, de hát nem kézzelfogható valóság, tehát hogy így olyan, minthogyha
itt ő ezt sújtotta volna le őt, hogy ez egy nagyon-nagyon távoli ábránd, egy nagyon távoli remény, ami soha nem érkezik el, hiszen a szivárványt se tudjuk elérni soha. És ebből gyógyul ő most. Itt látom, tehát ez most a háttér, és itt az első lapként az érmék hatosa jött ki, ami az adok-kapok egyensúlya. És ez viszont szerintem ő ezzel nincs tisztában, hogy valójában amit itt eddig elmondtam, itt a középső, hogy amiért ezt át kellett élnie, amire most rájött, mindez ez az ábránd, ez a látszat dolgok, ez valójában egy olyan, mondjuk, mint a karma megfizetése. A karmikus tartozásaink megfizetése, mert az adok-kapok egyensúly az valójában erről szól, hogy nem hozok létre vele új karmát, illetve ha már hoztam létre karmát ebben az életben, előző inkarnációkban, vagy bármilyen más módon, akkor azt kiegyenlítem, ugyanez a Nagy Arkánumban a kiegyenlítődés, az is erről szól, hogy a különböző energiákat, tartozásokat kiegyenlítjük, megadjuk, és itt első lapként ez jön, hogy ő egy ilyen karmikus adósság rendezésében van. És most én még eddig sose figyeltem meg, de ezen az érmék hatoson itt is van egy kéz, itt is van egy kéz, itt pedig 2, de ez a 2 kéz itt érdekes mód nekem úgy tűnik, ez a 2 ez itt kér. Ez a 2 kéz ez kér, mindenki csak kér tőle. Ez a 2 pedig mint egy felajánlja a segítségét, hogy tessék, itt van, vegyél belőle, és azt oszd szét. Tehát, hogy én itt most ezt érzékelem, hogy neki van egy segítője, és ezzel sincs tisztában, hogy neki van segítője. Csak azt látja, hogy ott van az a kéz, nyújtja neki azt, amire szüksége van, és ő elveszi, mert annyira kétségbe van esve, hogy ő neki azt a másik 2 ki kell elégítenie, így, és mivel érmék van a mérlegen is, körülötte is, tehát így anyagilag kell neki, tulajdonképpen itt az anyagi biztonságot kell megteremtenie, és valószínűleg ebben a helyzetben van, hogy ő ezt így rendezi. És gyakran látom például a kommentekben azt, hogy és gyakran jön ki a kirakásokban is, hogy így anyagi szinten kell, vagy rendezi éppen az életét, a dolgait. Hát ezért lehetséges az, hogy ő anyagi szinten kell, hogy rendezze, hiszen lehetséges ilyen karmikus tartozás, hogy ő például azt vállalja lélekszerződésben, hogy akkor ő majd biztosítani fogja az ő anyagi biztonságukat valakinek, és ezt teljesíti, cserébe azért, mert hogy ő korábban azt megkapott a másikaktól, és itt a felső sor középső lapja az érmék 7-es, az pedig azt mutatja, hogy ezt ilyen nagy türelemmel csinálja. Tehát mintha ezt ő belülről tudná, hogy neki ez a dolga. Tehát hogy ő nem reklamál ezért. Ezt már talán egyszer valamelyik videóban mondtam, hogy én is így voltam egész életemben, hogy sose okozott ez nekem problémát, vagy nem éreztem azt, hogy kihasználnának mások, hanem olyan természetes volt, hogy én adok. És mint ahogy ő is, mint mondtam, van az a 2 kéz előtte, és az fölajánlja neki a segítségét, fölajánlja neki pont azt, amire szüksége van, hogy ő adni tudjon, és azt ő zokszó nélkül elveszi. Na most
lehetséges, hogy az a két kéz, az meg tehát olyan kéz, aki meg neki tartozik, és aki meg pont azt vállalta el, hogy ő segít neki. És nagyon sokan, akik például hármas kapcsolódásban vannak, én úgy tapasztalom, hogy ott nagyon sok esetben lehetséges egy ilyen lélekszerződés a háttérben, hogy bizonyos időszakig, vagy időszak alatt a harmadik fél biztosítja azt az energia szintet, vagy azt az energiát a középső személy számára, ami neki szükséges ahhoz, hogy ő a karmikus adósságait le tudja. Aztán, hogy utána mi történik, és hogyan, az mindenkinél már egyedi. De azt láttam, hogy nagyon az ilyen esetekben szinte minden esetben megtaláltam azt például a horoszkópokban azokat az utalásokat, hogy ők ezt így egymásnak így segítenek kiegyenlíteni a különböző tartozásokat, és amikor már azt érezzük, hogy a másik az túl sokat vett el tőlem, na akkor már átbillen a mérleg, és akkor olyankor célszerű kihátrálni, mert ha ezt nem tesszük meg, akkor egy újabb karmikus terhet hozunk létre, ami nem célunk tulajdonképpen, mert nem azért születünk, hogy állandóan új karmát gyártsunk, hanem azért, hogy lezárjuk az előzőeket, és ehhez is nagy-nagy türelem kell. Tehát, hogy amikor egy ilyen szituációban vagyunk, akkor hát mindannyian, akik ilyenben érintettek, tudják, és itt hallgatnak most, azok tudják, hogy ehhez őrült nagy türelemre van szükség, de amikor, mint ahogy mondtam, megtörténik a kiegyenlítődés, tehát hogyha mi már úgy érezzük, hogy na hát ez már nem viselem el, amit csinál velem, akkor pedig ott van a bolondlapja, aki azt mondja, hogy mindegy, hogy logikusan, észérvekkel ez nem magyarázható, vagy ami történik, az miért úgy történik. Én úgy döntök, hogy akkor belevágok egy új útba, egy ismeretlen dologba, egy ismeretlen világba, és érdekes, még ezt sem láttam soha, vagy legalábbis most nem tűnik, vagy most tűnik fel, hogy itt a bolond körül pontosan a zodiákus jegyek jelei, szimbólumai vannak. Hát pont az, amit az előbb mondtam, hogy itt az asztrológiában levezethető az, hogy kiknek van egymással ilyen karmikus tervük, ilyen adok-kapok egyensúly helyreállítási dolgok, és azért van közöttük az a szinte megbonthatatlan kötelék, vagy elválaszthatatlan kötelék, hogy amíg ez a kéz így tartja neki, addig tehát amíg az a kéz érzi, hogy neki még adóssága van, addig ő tartja. És itt is ennek a személynek addig kell adni ennek a másik két kéznek, ameddig ő nem érzi ezt már nagyon terhesnek. Addig türelmesen viseli, de amikor már ez teher az ő számára, na akkor érkezik el ahhoz a pillanathoz, hogy azt mondja bolond módjára, hogy akkor én ezen változtatok. És azt hiszem, hogy erről nem beszél, mert hogy ezzel nincs ennek tudatában. Egyikünk sincs ennek tudatában, hogy mi történik körülöttünk. Ezeket úgy fejtem meg látva a sok hasonló eseményeket, hogy így működik a világunk, így működünk mi magunk is. Az más kérdés, ez a fizikai sík, itt meg most az energetikai síkot mondtam, de a fizikai síkon ugye azt látjuk, hogy valaki belebetegszik abba, ahogyan éli az életét, mert valaki uralkodik rajta, hivatkozva a családra, hivatkozva bármiféle ábrándra, ami érzelmi megelégedettséget hoz majd a számára a soha napján, de itt
Tehát itt egyértelműen ez látszik, és ez történik a fizikai síkon, miközben karmikusan és energetikai síkon pedig egy egészen más dolog zajlik a háttérben, és erről nem veszünk tudomást, és valamiért én folyamatosan ezt érzékelem, hogy én nekem ez a dolgom, hogy elmondjam, hogy itt az életünk több síkon zajlik egyszerre. És amikor azt szokták mondani, hogy vannak más dimenziók, én ezt érzékelem a más dimenziók alatt, hogy mi magunk is párhuzamosan saját életünkkel egy csomó más mindent csinálunk, és akkor ezen túl én még, mert ez a karmikus sík, én még tudnék egy harmadik síkot is ide behozni, hogy a mi szellemi fejlődésünket, ezt hogyan befolyásolja a fizikai sík, a karmikus terhek lerakása és a mi szellemi síkunk. Hát a karmikus terhek lerakásánál például ott tud segíteni az a családfa állítás, vagy családállítási módszer, vagy családi karma oldás, amit én csinálok, hogy ott megtudjuk, hogy milyen fajta adásra van szükség, vagy mi az, amit nekünk le kell dolgozni, hogy megszűnjenek ezek az életünkben, és mert hogy olyan, onnan is jönnek, tehát mint mondtam, nagyon sok helyről hozzuk a karmánkat, és nagyon sok mindenkivel van, tehát akivel összekeveredünk életünkben, azzal mindenkivel van valami elintézendő dolgunk, mindenkivel van valamilyen kisebb-nagyobb ilyen szerződésünk, hogy akkor egyenlítsük ki egymás felé a tartozásunkat, és az általán végzett karmaoldási technika az a családunknak, a fizikai családunknak a vonalán felgyülemlett karmikus terheket tudjuk felismerni, megismerni és feloldani vagy kitisztítani. Úgyhogy ez például ilyenek, és tudnának neki is segíteni, hogyha ő például erről tudna, vagy ilyenekben részt venne. Jó, hát akkor nézzük azt, hogy mit mondan el, hogy ez hogyan illeszkedik most ide hozzá. Ahol az elsőre az van írva, hogy a bébi kérlek segíts nekem, tehát itt elképzelhető, hogy elérkezett egy olyan pontig, amikor, ugye itt mondtam, hogy felismerte, hogy a soha napján éri el azt a vágyott álmat, amivel a kardok királynője őt fogva tartja, úgymond az elméjét, az életét fogva tartja, és lehet, hogy ez a felismerés itt a gyógyulás hatására azt mondatja vele, hogy segíts te, aki hallgatod ezt az egészet. Mindjárt ha kapunk választ arra, hogy hogyan tudsz te legjobban segíteni, de akkor nézzük a másodikat. A második lap azt mondja, hogy ez egy előre csomagolt, egy instant, tehát egy előre csomagolt, tragikus attrakció volt, egy tragikus szituáció volt, amit ő nem vett észre, tehát ez olyan volt, hogy minthogyha őt a karma, hát ugye nem véletlenül, amit erről beszéltem, tehát minthogyha őt a sors rángatta volna bele ebbe a szituációba, aminek már akkor lehetett tudni, hogy ennek milyen tragikus végkimenetele lesz, de ő nem látta ezt, őt csak ez a szivárvány csábítása vonzotta, és nem vett tudomást arról, hogy ez tulajdonképpen egy csali volt az ő életében, és úgy használták fel őt egész életében. És akkor itt a harmadikat nézzük meg, hogy ami azt mondja, hogy dolgozik magán, hogy olyan személyé váljon, akit te el tudsz fogadni, akit te tudsz kedvelni, akit te tudsz, tehát akit be tudsz engedni az életedbe.
vagy akit elvárnál az életedbe. Úgyhogy itt egészen erről beszél, és megint úgy látszik, hogy passzol ehhez, amit eddig elmondtam. És akkor visszatérek ide, hogy mi az, hogy segítsél neki. Itt óvaintenék mindenkit attól, hogy itt nagyon vagy hirtelen ráírni valakire, a kedvesre, vagy erre a személyre, hogy akkor mondd, hogy mit segítsek, mert, mint ahogy mondtam, neki ez itt energetikai szinten van. Ez a mondás is neki energetikai szinten van. Ő nem hallja ezeket a dolgokat, nem tudja. Még az is lehet, ugye, mivel az idő mindenkinél más, tehát, hogy van, akinél ez később fog bekövetkezni, van, akinél már most folyamatban van, tehát, hogy ez így most így lerohanni, hogy akkor miben segíthetek neked, az nagyon is megrázó vagy visszaütő hatású tudna lenni. Ezt inkább úgy gondolnám, vagy úgy javasolnám, hogy azt mondani neki, hogyha szükséged van segítségre, akkor itt vagyok. Tudod, hogy itt vagyok, és akkor kérd. Ugyanis a másik nagyon fontos isteni törvény, vagy természeti törvény, mindegy, hogy hogyan nevezem, az az, hogy ahogyan az angyalok sem avatkoznak be az életünkbe, az isteni segítség sem érkezik meg az életünkbe csak úgy magától, kivéve persze, hogyha ez meg lett tervezve az élettervünkbe. De ha nincsen valami megtervezve, hogy minek mikor kell megtörténnie, és éppen segítségre van szükségünk, akkor nem teszik meg, nem tudnak segíteni addig, amíg nem kérünk. És ez a mód, amit az előbb mondtam, hogy ennek a személynek úgy lehet segíteni, hogy azt mondom, hogy tudod, hogy rám számíthatsz, és tudod, hogy bármikor hívhatsz, tudod, hogy elmondhatod mindent, ami a lelkedet nyomja, és én nem foglak érte se hibáztatni, se büntetni, bármi is nyomja a lelkedet. Ezzel azt tudjuk elérni, vagyis azt válthatjuk ki a másikból, hogy ő alkalomattán kérje, hogy akkor kérlek segíts. Úgy, ahogy itt. Tehát, hogy kimondja felénk ezt, hogy kérlek segíts. Mert ez nagyon fontos, hogy segítség nélkül, kéretlenül visszaütnek a dolgok, ugyanúgy, mint ahogy az átkok is vissza tudnak ütni. Az is egy kéretlen energia, és nagyon sok esetben le is pattan az érintetről, akire küldik. Ezért egyáltalán nem javaslom se az átkot, se a rontás, se semmilyen ilyen direkt beavatkozást a dolgokba, azon túl, hogy ez a sötét oldalnak az eszköztárába tartozik, és azért nagyon keményen kell fizetni. Azt azért az jó. Most eszembe jutott, azért hallgattam el, mert egy kép villant be, hogyha eljön Joe Black. Van egy film, és ez erről szól, hogy a Joe Black a halált képviseli a Brad Pitt-tel, a fiatal Brad Pitt-tel, és ez a film erről szól, hogy hogyan vetett számot az életével, és hát nagyon jó kis film, úgyhogy javaslom megnézni. De a lényeg az, hogy bizony mindenkinek, aki ezeket az eszközöket igénybe veszi, azoknak törleszteni kell a másik, a sötét oldal felé, és az már nem lesz olyan finom, úgyhogy ezt javaslom minél előbb visszacsinálni, amennyire vissza lehet, mert valamit nem lehet csinálni. Szóval itt az a javaslatom, hogy így ne kapkodjátok el ti sem, rátok is érvényes a türelem lapja, és a bolond az valójában meg nem egy őrült, aki nem tudja, hogy mit csinál, a bolond az csak mások gondolják bolondnak, akik nem tudják, hogy ő valójában milyen okos ember, és hogy mennyire kiszámolta a tettének minden következményét, és hát, mint ahogy mondtam, itt az zodiákus jegyei körülötte, az azt is mutatja, hogy ő bizony tudja azt, hogy mikor érkezik el az élettervében az a pont, amikor ő léphet, és mikor van támogatva.
Tehát ettől is ő sokkal okosabb, mint egy normál alattvaló a királyi udvarban. Tehát ő nem véletlenül van kiemelt helyen. Úgyhogy ennyi az, amit nem mond el kérdéssel kapcsolatban én el tudtam nektek mondani. Remélem, hogy rá tudtam világítani néhány dologra ismét, hogy mi hogy működik, mert ez a kifejezett célom, hogy megértsük a világunkat, az életünket, és elkezdjünk érte tenni, hogy az élettervünk alapján tudjunk élni, ugyanis akkor magától boldogság következik be az életünkbe. Akkor magától megérkezik ez a dolog. A probléma ott szokott lenni, hogyha mi egóval folyamatosan a királynője módra, mi mindent egóval akarunk eldönteni, akkor nem tudjuk élni az élettervünket, akkor nem jó irányba haladunk, és akkor nem jól mennek a dolgaink, akkor nem jól működik a párkapcsolat sem. Ha 3-as kapcsolat van, akkor onnantól kezdve már csak nyüglődés, hogyha nem az élettervnek megfelelően van, mert hogyha egy élettervnek megfelelő 3-as kapcsolat jön létre, akkor ez bizonyos ideig viszonylag problémák nélkül jól működik, és amikor már nem kezd jól működni, nem már ott lehet gyanakodni, hogy itt akkor ennek a kéznek az energiája, tehát a harmadik fél már letudta az adósságát, ott már neki kellene lépni, és neki kellene észrevenni a dolgokat, de ez egy másik történet, egyszer majd arról is beszélek. Ha egyéni konzultációt szeretnétek, akkor kérlek a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, de megtaláljátok azt is, ahol mindjárt kártyával ki tudjátok fizetni, és akkor utána én írok rátok és egyeztetünk időpontokat, azt is lehetséges. Lehetséges azt is, hogy akik úgy érzik, hogy ikerlánguton vannak, és szükségük volna háttértudásra, hogy mi történik valójában, mi az az ikerláng valójában, az én tudásom szerint sokkal másabb és sokkal nagyobb ívű, mint amit el tudunk pillanatnyilag képzelni. De erre is van lehetőség, megtaláljátok a leírásban azt is, a webes változatát, hogy amit az élő workshopról alapján készítettem, és mindjárt azt is ki tudjátok fizetni. 1 hónapig lehet visszahallgatni a videókat, sok órányi videót, és utána személyesen benne van az árba a személyes konzultáció is, ami megint több órányi terjedelmű. Úgyhogy én azt hiszem, hogy bőségesen megéri az árát, amit meg lehet tudni. De ha csak egyszerűen véleményt szeretnétek mondani, akkor a kommentben megtehetitek azt is. A kommentben bármilyen véleményt, bármilyen reakciót örülök, és mint ahogy örülök a lájkoknak és a feliratkozásoknak is. És amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!